Hé, akcióvadászok! Itt a Black Friday, és a Geekbuingnál olyan ajánlatokkal álltunk elő, melyeknek nem tudtok ellenállni, mindezt két időszakra bontva. Először a főértékesítési eseményre kerül sor november 20 és 22 között. Rengeteg kupon között válogathattok, 50 euró kedvezmény 550 euró felett, 25 euró kedvezmény 300 euró felett és 20 euró kedvezmény 200 euró felett és még sok más. Próbáljátok ki a PayPal, a Klarna vagy a kártyás fizetést, és szerezzetek azonnali kedvezményeket, extra 15 euró 400 euró vásárlás felett vagy 10 euró 250 euró felett. Úgy érzitek, szerencsés napotok van! Vegyetek részt a szerencsejátékunkban, és minden novemberi vásárlás után 10 coint kaphattok vissza $10 értékben. És természetesen akár 80% kedvezménnyel is találkozhattok a különböző termékkategóriákban. De az izgalmaknak még nincs itt vége. A finálé november 23-tól 25-ig tart, 72 órás akció, 2023 legalacsonyabb áraival. És még mindig nincs vége. Vásároljatok PayPal-lal, Klarnával vagy bankkártyákkal, és szerezzetek extra kedvezményeket 30 euró 800 euró felett, 15 euró 400 euró felett vagy 10 euró 250 euró felett. Az első 3000 rendelésre korlátozott az ajánlat, éljetek vele minél előbb, hogy le ne maradjatok. Ráadásul ez az utolsó lehetőség, hogy felhasználjátok az exkluzív Black Friday exkluzív kuponokat. Ketyeg az idő, ezért látogassatok el a geekbuing.com oldalra, és tegyétek örömtelivé ezt a fekete pénteket. Boldog vásárlás!